Hálaadó Szent Misével mondtak köszönetet Istennek a Bolyai János Katolikus Általános Iskola 10 éves egyházi fenntartásba vételéért október 11-én Szerencsen a Kisboldogasszony templomban. A misét Ternyák Csaba egri érsek celebrálta. Az egyházi méltóság szentbeszédében kiemelte, hogy 23. János pápa ünnepén vagyunk, aki nem volt nagyon jártas a teológiában, mint más pápák, azonban egy nagyon fontos személyiség volt. Jézus a hálaadó szentmisén felolvasott evangéliumon keresztül rámutat és üzenetet küld arra vonatkozóan, hogy mi a legfontosabb. Jézus valamiképpen a mai evangéliumi szakaszon keresztül rámutat arra, és ezzel üzenetet küld mindenki számára, hogy mi a legfontosabb az életben. Péter apostoltól nem azt kérdezi, hogy hány nyelven beszélsz. Nem azt kérdezi, hogy milyen meggyőző erővel rendelkezel ahhoz, hogy azt a nagy feladatot, amit neked szánok, el tud végezni. Hiszen kinézte őt arra, hogy az apostoloknak a feje legyen. Nem azt kérdezte tőle, hogy mihez ért. Jézus számára, mintha ez másodlagos lenne. Jézus számára egyetlen dolog volt fontos Péter apostol vonatkozásában, az, hogy szereti-e Jézust. Olyannyira, hogy ezt háromszor is megkérdezte tőle. Szinte már zavarba ejtő módon Péter nem tudja, hogy mit is válaszoljon neki, amikor harmadszor végül azt mondja, Uram, te mindent tudsz. Azt is tudod, hogy szeretlek téged. És valóban a keresztény ember életében ez a legfontosabb. Nem az, hogy milyen tehetségünk van. Nem az, hogy milyen nagy bűnösök voltunk, és abból megtértünk, és új életet kezdtünk. Nem a bűneink fontosak. Sokszor mi keresztények fordítva ülünk a lovon. Azt gondoljuk, hogy az a legfontosabb, hogy elkerüljük a bűnöket. Természetesen el kell kerülni a bűnöket. De hogyha ez lenne életünknek a középpontjába, hogyha állandóan arra figyelnénk, hogy milyen bűnt kell most elkerülni, nehogy valami rosszat tegyek, hát akkor nem maradna időnk arra, ami a legfontosabb. Nem maradna időnk arra, hogy tegyük a jót. Nem maradna időnk arra, hogy szeressük az embertársakat. Mert mindig csak arra figyelnénk, nehogy valami rosszat tegyünk. A keresztény ember számára a legfontosabb az, hogy jót tegyen. A hálaadó szentmise végén Szarvas Péter római katolikus plébános mondott köszönetet az épületek megújításáért, az óvoda építéséért, az egri érseknek, illetve mindenkinek, aki valamilyen formában hozzájárult a hármas ünnep megvalósulásához Szerencsén. Az egyházi méltóság köszönetet mondott plébános atyának a munkák irányításáért, egészségét nem kímélve is. Ezután a hívek átvonultak a felújított plébánia épületének udvarára, amelyet Ternyák Csaba egy rövid imádság után szentelt és áldott meg, a benne lakók munkájára kérte az Isten áldását. A meghívott vendégek, a hívek átmentek a régi plébánia épületéhez, amelyből az átépítés után egy négycsoportos óvodát alakítanak ki. A Bolyai János Katolikus Általános Iskola első A-osztályos tanulói Kicsiny kis fényemmel című gyertyás produkciót mutatták be. Yeah.
A gyerekek műsora után Nyíri Tibor Szerencsváros polgármestere lépett a mikrofonhoz, aki köszönetet mondott az egri érseknek az iskolaépítő munkájáért és a hitre való neveléséért. A katolikus általános iskolában arra is kell nevelni a fiatalokat, hogy igaz magyar emberek legyenek és hűséggel tartozzanak a szülőföldjükért. A polgármester jó döntésnek nevezte, hogy 10 évvel ezelőtt átadták a Bolyai János általános iskola fenntartását az egri főegyházmegyének. Amikor úgy döntöttünk bő 10 évvel ezelőtt, hogy elindulunk ezen az úton, én úgy gondolom, mint volt tankerületi igazgató, aki felelt 17 általános iskoláért, és része volt a későbbi intézmények átadásában, hogy jó kezekbe tettük, mert egy biztos pontot kaphatnak a gyerekek a nevelésben, ami életük folyamán mindig egy biztos kapaszkodót jelent, és ez a Jóistennek a közelsége. Amellett, hogy megkapják ugyanazokat az értékeket, tehetséggondozást, éppen Balogh professzorral itt, akivel 30 éve dolgozunk együtt a tehetséggondozásáért, elevenítettük fel az elmúlt évtizedeket, és én úgy gondolom, hogy ha ez békességben, mint ahogy a alapületételnél is tudtam mondani, mindhárom egyház egymást támogatva, és egymás lelkét, teljesen mindegy, hogy melyik egyháztól jön, a lélekemelő műsor, a lélekemelő beszéd, az oktatás, a nevelés, a tehetséggondozás, ha ez gyerekek fejlődését és egy helyi társadalom fejlődését szolgálja, akkor az egy nagyon jó dolog, és ennek voltunk részesei ma, és gratulálunk a 10 éves iskolához, és bízunk a keresztény Magyarországban a jövőben. Az ünnepi eseményen részt vett a térség országgyűlési képviselője Kondz Zsófia is, aki beszédében felhívta a figyelmet arra, hogy a gyermek mindig a jövőt jelenti, a nemzetet ők építik majd tovább. Elhangzott az, hogy az óvodai nevelésben is szerepet vállal az egyház. Ezen a vidéken a magyar szabadságért, nemzetépítésért sokat tettek a múltban és a jelenben is. A térség országgyűlési képviselője gratulált Szarvas Péter plébánosnak, Gaspernyi Tilman Edina igazgatónak azért, hogy közreműködtek a célok elérésében. A beszédek után ünnepélyes pillanatok következtek. Gaspernyi Tilman Edina igazgató, majd Ternyák Csaba érsek aláírta és pecséttel látta el az alapkőletételi okiratot, majd ezt követően főtisztelendő atya megszentelte az idő kapszulába kerülő tárgyakat. Ezután az érsek, a térség országgyűlési képviselője, az iskola igazgatója és a plébános helyezték el az időkapszulát az alapkőben. Ezután Kerekes Csengen 4. B-osztályos tanuló szavalta el Kövér Erzsébet labdajáték című versét, majd Tóka Zselyke Zoé 1. B-osztályos diák tanítónőjével, Vargáné Barna Andreával közösen énekelte el az Iskolás leszek című dalt. A műsor végén Szabó Edina pedagógus Móra Ferenc Szeresd a gyermekeket című versét mondta el. A diákok a katolikus iskola aulájában köszöntötték az egyházi főméltóságot. A diákok köszöntője után Ternyák Csaba érsek megszentelte Gaspernyi Tilman Edina igazgató felújított irodáját, amelyben jó munkát kívánt a katolikus intézmény vezetőinek. Isten iránti nagy hálával gondolok én is arra, hogy valóban ez egy jó döntés volt, és azt tapasztaljuk, hogy jól érzik magukat ebben az intézményben a pedagógusok, és láthatóan jól érzik magukat a diákok is, a gyerekek is, és mindenkinek örömmel van tele a szíve. Végül is annál nagyobb siker nincsen egy iskolába, mint amikor azt látjuk, hogy a gyerekek szívesen jönnek az iskolába, tanulnak,
csínytevés is van, de jókedvűek, és készülnek az életre. Itt sok mindent megtanulhatnak, és ugyanakkor stabil, fix elveket kapnak. Megismerik Jézus Krisztust, aki segíti őket, akkor is, amikor az életben buktatók vannak, amikor nehézségek érik az embert, hogy helyt tudjon állni minden körülmények között. Végül is az iskolának ez a feladata, hogy felkészítse a gyerekeket az életre. Úgy látom, hogy többé-kevésbé azért sikerül ebben az iskolában. Most nyilván a legszebb arcát mutatta meg az iskola. Tudjuk, hogy a hétköznapok azok mindig komplikáltabbak, nehezebbek, de hogyha az ember szívében hit van, szeretet van, remény van, akkor ezeken a nehézségeken mindig úrrá tud lenni. A Bolyai János Katolikus Általános Iskola tanulói megható gálaműsorral készültek az alkalomra. A résztvevőket Szabóné Drozda Orsolya igazgató helyettes üdvözölte, majd az egy hónapja alakult Csengettyű zenekar tagjai nagy lelkesedéssel adták elő produkciójukat, amelyre nagyon sokat gyakoroltak. Horváth Áron, 8. B-osztályos tanuló kalkuttai Szent Teréz munkásságát mutatta be egy róla szóló próza keretében. Egy különleges ima következett, Itt vagyok most, jó uram, hangzott el a dal Tóka Zsejke Zoé első B-osztályos tanuló előadásában. Itt vagyok most, jó uram, hozzád Csibricki Rita és Lengyel Csenge kalkuttai Szent Teréz öröm című versét szavalták el. A Csillagfürt csoport néptáncosai 4 éve táncolnak együtt, a gálaműsoron előadásukban bodrogközi táncokat láthatott a közönség. Gasperné Tilman Edina visszaemlékezett az elmúlt 10 évre, amelyet már az Egri Főegyházmegye fenntartásában töltöttek el. Nagy ajándék ez a mai nap számunkra, ugyanis úgy gondolom, hogy először is nem ünnepeltünk, hanem kezdtük a napot egy hálaadó szentmisével, amelyben hálát adtunk az elmúlt 10 év kegyelmeiért, minden öröméért, sikeréért, kudarcáért, emlékezetes pillanatáért, és megköszöntük a Jóistennek azt, hogy gondviselő szeretetével mindig itt volt közöttünk, és tudjuk, hogy ez így is lesz. Itt a hétköznapjainkban úgy gondolom, hogy minden nap ezt szerint végezzük a munkánkat, nem csak én, hanem a kollégák is, és mint ahogy a beszédemben is említettem, hogy volt idő, amikor ezt nem volt szabad. Nem vállalhatta fel a pedagógus azt az értékrendet, amelyet ő maga a szívében hordozott és képviselt, nem mondhatta ki, nem vállalhatta fel a nyilvánosság előtt, de aki a szívében a jó Istennel él, az cselekedeteiben személyes példamutatással közvetíti a gyerekek felé. És most ugye egy olyan mérföldkőhöz érkeztünk, hogy az intézmény átvétele után eltelt 10 év, olyan 10 év, amikor vállalhatjuk ezeket a számunkra fontos értékeket, amikor kikiabálhatjuk, amikor beszélhetünk róla, amikor nyíltan példát adhatunk a gyerekeknek, és a saját életünkön keresztül tudunk úgy gondolom a legmeggyőzőbbek lenni, és arra nevelni őket, hogy figyeljenek a másikra, hogy soha ne essenek kétségbe, mert ne féljenek, csak higgyenek, mert mindig van egy kéz, ami felemeli őket, és sosincsenek egyedül. Az oktatási intézmény aulájában egy emlékfalat avattak, amelyre Ternyák Csaba helyezte el azt a levelet, amely az idei tanév mottója: Péter hitével tekintsünk Jézusra.
Az emlékfa ágain az intézmény dolgozói egy általuk választott idézetet hagytak örökül az utókor számára. A jubileumi ünnepség a diákok és a pedagógusok közös énekével zárult.